Sziasztok! Itt is volnék azzal a bizonyos beígért build videóval. Mielőtt viszont belekezdünk a buildbe, szeretnék elnézést kérni azoktól, akik egészen ideig a Bloodborne-t várták. Most egy-két napja nem játszottam bele, ezt a videót mindenféleképpen ki akartam nyomni YouTube-ra. Elvégre utána Neoból így videó szinten el fog tűnni egy-két napra, ugyanis ezt a buildet még nem volt olyan nehéz összehozni, elvégre ezt konkrétan csak fel kellett fejleszteni, konkrétan Dream of the Wise-osítani kellett, hogy bírja ennek a nehézségi szintnek a viszontagságait, és hogy ültessek bele egy-két új cuccot is, elavultabbakat kicseréltem, stb., de ebbe mindjárt beleugrunk, szóval amint ez kikerül YouTube-ra, én innentől kezdve hát állok neki grindolni tovább, mert még van tervbe több build is, tehát így kamerán kívül ugyanúgy ezzel fogok játszani, meg akkor már haladok majd tovább a Bloodborne-nal is, meg a Tsushima-val is, egyik sincsen elfelejtve, csak most egy kis rövid szünetet tartottam. Ha valaki nem látta volna még azt a Dream of the Daemon-os buildet, a Yokai Death Grip-et, ez konkrétan annak lenne a már 2-es számú verziója, a 2.0-ja, ami már Dream of the Wise-on működik. Igazából maga a koncepció ugyanaz, hogy lerugdossuk a bossnak a keyét, közben bekonfúzoljuk, keybreakeljük Gozukival, aztán megy a nagyot sebző grapple. Annyi változás történt, hogy mielőtt még letöltöttem volna a DLC-t, magával az 1.17-es patch-el, csináltam egy sebzés tesztet még Dream of the Daemon-on Benkelyen, és azt vettem észre, hogy egy ilyen körülbelül 25%-kal sebzek kevesebbet grapple-kor, és észrevettem egy érdekes párhuzamot, hogy körülbelül ennyi az az additív, aktív skill damage, ami így a setre rátemperelt statokról, meg a setre talált star effektes statokból így összejön. Körülbelül 25-6% aktív skill damage, és arra jöttem rá, nem olvastam el azóta se a hivatalos release note-okat, de bennem határozottan az van, hogy a Team Ninja azt nerfelte, azt balanszolt egy kicsit, hogy az aktív skill damage most már ne számítson bele a grapple sebzésébe, ami mondjuk, ha belegondolunk, jogos is, elvégre a grapple nem számít aktív skillnek, tehát nem látom értelmét, hogy az is hozzáadódjon. Szerencsénkre ugyanúgy életképes a build, elvégre rengeteg más tényező is van, ami hozzájárulhat ahhoz, hogy 100 plusz ezreseket sebezzünk, illetve ha egy kicsikét alakítunk a játékstíluson, akkor még meg is lehet oldani még grapple előtt és után is egy-egy Sign of the Cross-szal, hogyha nem lenne elég a sebzés, vagy hogyha valaki magasabb Stone of Penance szinten játszik, bár arról majd fogok beszélni, hogy miért tartom egy értelmetlen dolognak, sőt összességében az összes Dream of the Wise-on bekerült újításról fogok beszélni majd mind a negatívumokról, mert abból rengeteg lesz, illetve a pozitívumokról is, de arról egy külön videóba, ugyanis akkor szerintem egy másfél órát minimum beszélnék, ugyanis egy rövidebb, hosszabb rántet is beletennék, hogy miért gondolom azt, hogy bizonyos dolgok oltáris nagy baromságok, szóval akkor lesz egy külön videó arról is, hogy én hogyan éltem meg a Dream of the Wise-t, mi az, amit változtattak, mi az, ami jó, mi az, ami szar. Szerintem aztán persze erről majd értelmesen el is vitatkozhatunk, ha gondoljátok. Bárkit szívesen meghallgatok. Szóval most kezdéstek, akkor vágjunk bele a buildbe. Maga a koncepció ugye ugyanaz, ezen semmit nem változtattam, ugyanúgy 3 darab tájra, a most már majdnem 31% grapple damage miatt, ugyanis Ethereal Gear lévén ez 30,6-ról megnőtt 30,9-re, komoly bónusz, hogy mit nem mondjak. És a Benzaiten's Grace-et leváltotta a Grace of Susanoo. Ez konkrétan a Benzaiten 2.0, az Amaterasu meg az Inari 2.0, ezt a kettőt szerintem tegyétek el, és a következő videóban az összes új Grace-t is majd megpróbálom bemutatni, hogy mit hol lehet használni, stb. Mégpedig ez a Susanoo a Benzaitennek egy iszonyatosan jól felfejlődött verziója, ugyanis ha például megnézitek a 4 darabos bónuszát, a Key Recovery Speed-et, ezt a Benzaiten a 7. darabnál tudta. Ugyanúgy megkapjuk 6 darabnál a Versatility-t, és 7-nek bejött egy új Wise-os exkluzív dolog, ez a Mystic Diad, vagy Mystic Diad, nem néztem utána, hogy ezt hogy kell kiejteni, mitikus pár, mitikus kettőség, és ez ténylegesen azt tudja, amit szerintem sokan gondoltok, egyszerre 2 Mystic Art lehet aktív a fegyveren, tehát mitikus pár, van 2 Mystic Artunk a duálunkon. A kardot ebbe a verziójába a buildnek már nem nagyon használtam, majd ki fogok arra is térni, hogy miért. A Mystic Diad mellett pedig az All Stat azt jelenti, hogy mind a 2 beequipelt fegyverre ez érvényesül. Tehát én emiatt választottam a Susanoo-t, meg alapvetően a Versatility stack-es játék az nekem még mindig adja, ezt már kiveséztem nem egy videóba, hogy ez a stat ez mit akar. Mielőtt a gear-re rátérnénk, előbb most fedjük le azokat a területeket, amik nem változtak. Ugye Spiritnek ugyanúgy maradt a tapír a 20% melee key damage miatt, illetve ugyanúgy Nupepo, Gozuki, Namahage.
ez a passzív melee damage vs. Zero, ki miatt az animációját nem nagyon szoktam használni. A plusz anima jó jön rajta, esetleges attack jobbat nem tudtam rárakni, és anima bónusz grapple. Ez a másik két spiriten lévő anima bónusz Amrita Absorption és Unscathed Amrita statokkal együtt lehetővé teszi, hogy konkrétan a normál pályákon játszok, és rajtam van az Arch Yokai és az Extraction talizmán, hogy úgymond egy kicsikét lustán játszok. Tehát olyan yokályokra, amelyeknek a szarvát le tudom törni egy Windstormmal, automatikusan nyomathatom rájuk a Gozukit, grapple, mert egyszerűen olyan szinten jön vissza az anima, hogy akár minden egyes második ellenfelet el tudok tenni lábalól így. Dark Realmben meg akár mindegyiket, de nem csak ebből áll a játékom. Másodlagos Spiritnek ugyanúgy hó a 4% high attack damage miatt, azonban most már vannak solid B opciók is, hó Spiritnek a párja, hogyha esetleg a Life Recovery Amrita Absorption nem lenne elég, akkor még plusz 15 hozzájöhet ebből is, de szerintem erre nem lesz szükségünk, ugyanis az egyik tér, ami fejlődött a build, az a Life Drain, de ott nagyon-nagyon-nagyon. Mindjárt beszélek arról, hogy hogyan sikerült egy tripla star effektes katonát összeszedni, jó, mondjuk az egyik stat örökölhető rajta, arról is beszélek, mert szerintem ezzel se találkoztatok még, hogy most már nem ilyen 25-öket kapunk vissza HP formájába aktív skillenként, és azt ugye találatonként kell érteni, tehát az ilyen Windstorm, Double-Headed Slice, Water Sword, meg ilyesmi, az nagyon tudja visszadarálni a HP-t, hanem 80-at, és most még nem is max a Familiarity, mert legutóbb volt egy sikertelen Soul Purchase runom, tehát ez a 100-at is elérheti max famon. Sokkal több HP-t tudunk így live drain-nel visszaszedni, amire, hogy is mondjam, szükség is van, ez a minimum, ugyanis nem tudom, észrevettétek a videóból, de több mint 7000 HP-n van. Ez a buildnek az új fő attrakciója, hogy 200 Constitution-nel működök most már, még nem értem el a maxos szintet, 550 a max a játékban, staminára annyit pakoltam, amennyi kell, hogy az új armorokkal együtt is meglegyen a B és Agility, Magicre Dexra annyit, hogy tovább tartsak a buffok, meg a ninjuk azért sebezzenek egy kicsikét, ugye a tollakat szoktam használni, maradék szintet azt pedig majd rádobom Courage-re, hogy a Key Recovery Speed nőjén egy kicsikét. Felmerült a kérdés, hogy a skill helyett mi az anyámért pakoltam a Constitution-re, amikor a dupla kard alapvetően úgy scale-elne, hogy Hard Skill A-. Erre a válasz ebbe a statba rejlik. Ez egy Way of the Wise, Dream of the Wise-tól fellelhető cucc, ezek a Transform bónusz statok. Alapvetően star effektes, de van belőle örökölhető is. És az azt csinálja, hogy azt a statot, amire a fegyver elsődlegesen scale-el, mint a Dual Swords-nál a skill, azt szépen lecserélte Constitution-re, tehát most tudom úgy remodellezni, hogy A- Hard Constitution, tehát nem kell skill-re pakolnom azért, hogy jó sebzést érjek el ezzel. Ez erre szolgál, természetesen ez társul az attack bonus Constitution-re is, Active Skill Key Damage, Star effektes Grapple Damage, ez volt a másik követelmény még, amikor a kardnak a fejlesztésén gondolkodtam. Elvégre a grapple a fő sebzés a buildnek, az a lényeg, hogy ez a stat minél magasabb legyen. Ez is max famon elérheti a 20-at, hogyha 17,8 helyett 18 lenne, de az most már nem lényeg, és még egy kis milliárd a Key Consumption. Másodlagos fegyver az most csak és kizárólag a set bonus miatt van, távolságiak, szintén csak a Grace of Susanoo miatt és a Damage bonus Agility miatt, illetve puskára sikerült szereznem egyet, hogy Stalwart Aiming Range Weapon. Az azt jelenti, hogy Hyper Armoron van célzás közben, senki nem tud belőle kipillantani, bár még nem volt rá szükségem. Másik változás még a builden az, hogy teljesen kigyomláltam belőle a Poison-t, mégpedig amiatt, mert ebbe a verziójába ez a build, én úgy vettem észre, hogy egyre kevesebb ellenfélre megy fel a Poison. És itt most azt nézzétek, hogy jó, Poison shurikenekkel föl lehet dobálni, mert igen, lehetne úgy is használni a buildet, hogy akkor a Soul Core-okon anima bónusz ninjutsu hit lenne, és a tapír helyett a Nekomatát használnám, és akkor két Storm Kunai-ból folyamatosan lehetne spammelni a Gozukit, de ez kilevitel előtt meg után is közelharci build, de nem csak a grapple pillanatában, tehát nekem a ninjutsu-ra csak és kizárólag a Confuse miatt van szükség. Hogyha olyan verzióba használnám, akkor jó lenne a Poison, mert akkor mindenkit Poison shurikennel dobálnék, hogy menjen rá fel a Poison, mert arra is kapnék animát. Itt konkrétan a Poisonből járó 40% damage-et azt a két másik fő elementre tettem át, amit használok. Pontosabban már csak arra a két elementre, a vízre és a Purity-re. Majd mindjárt beszélek ezekről is.
Amivel végül helyettesítettem a Cold Snake helmetet, az a Water Buffalo Horn helmet. Egyetlen hátránya, hogy heavy armor, tehát aktív skill key damage vagy melee key damage nem kerülhet rá. Ugye a heavy armoroknak ez a hátránya, hogy erre van a legkevesebb értelme star effektes stat. Viszont van rajta egy kiemelkedően jó passzív, Increase Defense Life Gain-t. És már pedig HP-t folyamatosan kapunk, tehát fixen van egy defense buffunk. Ezáltal, hogy ugye medium armor helyett van plusz egy heavy-nk, 200 constitutionnel 7500 HP-nk is, egy teljes Tsushigumo kombót túl tudok élni a karakterrel, még úgy is, hogy a Karnistalizmannak rajtam van a debuffja, és még tovább tudnám növelni a védelmemet, ha azt a debuffot egy Impurity Transference-el ráraknám a bossra. Többi az nagyjából ugyanaz, Antage Ninjutsu, innen még hiányzik az attack, raktam egy lakkot, stb. Ezek pedig teljesen ugyanazok, mint az előző buildbe, annyi, hogy kaptam újabb darabokat belőle, amin több star effect is van, de ugyanaz a lényeg, hogy life recovery, Antage Ninjutsu, active skill damage, active skill key damage, és attack, amire tudtam rakni. Ezen hasonlóképpen. Illetve ide tudtam találni egy ritkább melee attack key consumption, tehát 10%-kal kevesebb kit használnak a támadásaink. Hátránya abszolút nincsen, csak előnye. A Wasteguard az szintén talán ez az egyetlen, ami... Nem, ezt is találtam. Talán 1%-kal vagy ilyen 0,5-tel magasabb rajta a melee key damage. Az aktív skill-el úgy voltam, hogy amilyen armoron jött star effect, arra nyilván azt raktam be, de aminél nem, igazából nem hullajtok érte könnyeket elvégre, az aktív skill damage az ugye a grapple damage már nem számít bele, tehát nekem nem annyira elsődlegesen lényeges. Illetve még ebből jött egy tripla star effektes, dash meg dodge key consumption-ös. Igazából tekintve, hogy heavy armorba vagyunk nagyjából, nem teljesen, minden egyes stat, ami a csökkentett ki használatra vonatkozik, annak én csak örülök. És akkor a buildnek a legkutyában összeszedett része, ami összességében Dream of the Horizon az egész buildelésnek a legrákosabb része lesz, a tökéletes accessory szerzés. Mint láthatjátok, ezekre is kerülhetnek már set bónuszok. Nekem 2 teljesen random van, ugyanis nekem a build az teljes a 3 darab Tyra és a 6 darab Susanoo-tól, és még van plusz 2 stat, tehát most már összességében nem csak 9 stattal tudunk gazdálkodni, hanem 11-jel. Ezáltal még 2 másik Grace-ből több mint 700 HP-t kapok. Ami itt a lényeg, hogy a melee damage vs zero ki mellett a Purified Enemy legyen. Ugyanis ez a fő buff, amit használni szoktam. A fegyveremre ezt rakom, amíg lecsapkodom a bossnak a kijét, utána bekonfúzolom, amikor tudom waterrel, amikor nem electrickel, de a water elég sok mindenre föl szokott menni. Ugye azzal éri meg a legjobban confuse-olni, az még pluszba gyengít is. Tehát úgy voltam vele, hogy most ha meg tudom így oldani, akkor ja, tökömnek van nekem szükségem a poisonre. Elvégre ugyanannyi damage bónusz kapok ebből is. A Purity-ba meg a Poisonbe az a közös, hogy minden, amire a Poison korábban fel tudtam vinni, arra a Purity is felment. És a Purity meg még több dologra megy föl, mint a Poison. Szóval igyekeztem kigyomlálni a buildből. Itt is sikerült valamennyire. Örülök, hogy jött egy dupla star effektes Yasakani. Bár itt jobban örülnék, hogyha a Saturated helyett melee damage és Purified Enemy lenne, de az a szerencse, hogy ez a másik element, amit legtöbb esetben kihasználok. Annyi a hátránya, hogy így a lefedettségem nem igazán teljes, elvégre vannak olyan bosszok, akikre a Saturated az nem megy föl, a Purity viszont igen, például Yoshitsune, vagy az Uminyudo, de nem velük szoktam küzdeni a legtöbbször, szóval igazából megbékéltem bele, így is örülök, hogy egy ilyen jó Yasakanit sikerült összeszedni. A hátrány így, hogy a Winds of Ruin-os formulást azt már nem tudom megcsinálni, amikor beparalízisezem, meg poisonozom az ellenfeleket, és Yokai Shiftbe grapplezem őket, elvégre oda a poison az kellett, de összességében én a Winds of Ruin már nem tartom annyira jó farmolós pályának, a magasabb szintű scrollokkal, a Calamity Spools-al, meg a DLC-s hordázósokkal sokkal jobban el vagyok, meg alapvetően az emberekkel kevésbé szeretek küzdeni, szóval általában az endgame contentnek a 80%-a még mindig Yokai, szóval arra a build tökéletesen működik, meg lehetett látni a kis montázsba az elején, hogy az embereket is el tudom vele picsázni, csak ott nem úgy működik a key management, mint a Yokai-ok ellen, ott egy kicsikét máshogy kell intézni, de ettől függetlenül mindkét téren használható. Ami még lényeg így az accessorikon, hogy így a Purified Accumulation az kap 25%-ot, ezáltal olyan bosszokra is rohadt könnyen föl tud menni, akikre nem megy föl olyan könnyen, mint mondjuk Otakemarura. A Giant Toad az például pont egy olyan dög, akire korábban 2-3 kombót is el kellett ütnöm, hogy felmenjem rá, illetve Raikou is. Konkrétan most az egyetlen ellenfél, akire a Purity-t nem tudnám fölvinni a játékba, az William, de őt meg max akkor farmolnám, hogyha kéne valami spitting text tőle, ami érdekel. Ez a helyzet meg nem állt elő, szóval
ennyi. Nincs mit beszélni erről továbbiakban. Illetve egy új scrollt is pakoltam a buildbe. Az Ethereal Item Drop Rate A-, nyilván mivel a build az alapvetően farmolásra van, mint minden normális endgame build, ezért tök jó, hogy még egy kicsikét nagyobb eséllyel kapunk Ethereal cuccokat, és ami a fő attrakciója ennek, ez az Ultimate Constitution. Minden egyes stathoz tartozik egy ilyen Ultimate stat, annyi a lényege, hogy az adott statból legyen meg 150, és akkor aktiválódik egy bónusz. A Constitution esetében ez azt jelenti, hogy a HP-nk rapidly, tehát gyorsan visszatölti magát, hogyha 70% HP fölött vagyunk. A gyorsant azt úgy kell érteni, hogy a life drain, amit összességében össze tudok szedni, úgy annak a másfélszeresével, tehát olyan 110-esével töltődik vissza a HP-m. Konkrétan az összes life drain-nel, meg a defense statokkal összekombinálva, hogyha valami nem one-shotol, én nagyon-nagyon ritkán tudok meghalni. Ennyi HP-val, meg life drain-nel, meg defense-zel. Konkrétan, hogyha egy dweller meggrebel, és rám gyújtja azt a kis tüzes hordóját, vagy megpoisonol, egész addig, még 70% fölött van a HP-m, folyamatosan töltődik vissza, és totálisan leszarhatom a poison meg a fire-t is. Tehát konkrétan sokkal tankosabb lett a build ennek a statnak is köszönhetően. Active skill key damage-et sajnos nem tudtam rá újra pörgetni, de van helyette key recovery speed, illetve egy finishing flare nevezetű új stat. Tehát ez a stat konkrétan arra a kisebzésre ad egy sebzés bónuszt, amit arra a kisebzésre, ami lényegében akkor teljesül, hogyha zero kis enemy, vagy hát inkább winded enemy ellen csinálunk közelharci támadást, grappled vagy final blow-t. Ez mondjuk szerintem elég fura, sokkal értelmesebb lenne, hogyha önmagára közvetlenül a sebzésre adná azt a damage bónusz, hogyha mondjuk meggrapplözök valakit, ami nekem ugye elég magas, akkor szépet kapnék. Márpedig zero kibe lévő yokai ellen, amikor grapplözöm, az már úgyis megöli, ott már nem tudom, hogy mégis mennyi kisebzést kapnék. Én nem igazán vettem észre olyan hűden nagy boostot ezzel a stattal kapcsolatban, majd ha át tudom pörgetni aktív skill key damage-re, akkor megcsinálom, illetve ez mondjuk a farmoló scrollon van egy másik is. Igazából ez lenne a másik, amin fix Ultimate Constitution van, hogyha mellé egy Ultimate Heartot még rá tudnék rakni, az jó lenne. Elvégre az is egy olyan bónuszt, amit a legtöbbször kihasználok. Több keyt kapsz vissza keypúzoláskor, hogyha Stance Switch keypúz csinálsz, azt pedig én elég sűrűn szoktam csinálni, tehát még ez is formázás alatt van ez a scroll. Nehéz, mert rengeteg 119 cents kell hozzá, ugyanis így se lehet azt megcsinálni, hogy oké, van egy 119 cents-ed, lenyomod a scrollt, újra pörgetsz egy statot, majd visszatöltöd a korábbi mentést, mert eleve el van rendelve az is, hogy miből mi lehet, szóval erről az egy jelenségről a következő videóban nagyon sokat fogok pofázni. Clan ugyanaz, grapple pillanatában megkapja az ellenfél a weakness debuffot, konkrétan ennyi, ezen semmit nem változtattam. Fegyveren a skillek, hát ugye itt mutatja is a játék, hogy egyszerre mindkét Mystic-art aktív. Ugye, mivel a dual az egy elég gyors fegyver, ezért mind a kettő Mystic-art akkor aktiválódik, hogyha folyamatosan támadunk, megsebezzük egyszer az ellenfelet, 3-4 másodpercig érvénybe lép a Momentum és a Firm Resolve buff, ami újra frissíti magát valahányszor eltaláljuk az ellenfelet. A Momentum az azt tudja, hogy amíg tart, addig kevesebb kit használnak a támadásaink, a Firm Resolve pedig amíg tart, addig kapunk még egy szép kis defense buffot is, tehát ez kombinálva az Increased Defense stattal, amit a Water Buffalo Horn Helmet nyújt, kimondottan tankos és defenzív lett a build, bár attól függetlenül egy Tsushigumo kombóba, hogyha tehetem, akkor nem szívesen állok bele, de jó tudni, hogy legalább azt is kibírom egy ilyen 1000 HP-n, egy Hayabusa kombót is nagyjából kibírok, de persze abba alfasz vagyok, akkor az még meg tud ölni. Nézzük a skilleket. Nem változott semmi, ugyanazokat használom, ami a lényeg, hogy a God of the Winden a Masterful Slice legyen, ugye ez a legfőbb ki romboló kombó. Elvégre az a lényeg, hogy ezen legyen még az a plusz 20% key damage. Anima generálásra most már a Double-Headed Slice-ot használom, ugyanis ez többször találja az ellenfelet egy kicsivel, mint a Windstorm, úgy vettem észre. Egyéb sebzésmódosító statok pedig akkor Sign of the Crosson, meg Cherry Blossom, meg ilyesmi. Ezeket a skilleket használom főként. A többi töltelék skill meg csak és kizárólag azért van, hogy a Versatility Stack fölmenjen 9-esre. De ugye ehhez meg hozzátartozik maga a Grapple is, illetve a Final Blow és a Burst Counter is. Illetve a grapple-nek két formája, az, amit yokai ellen csinálsz, és az, amit ember ellen, tehát az a kettő az még nem ugyanaz. Még ami hátra van, az a használt ninjutsu meg onmyo.
Luckbringert az csak és kizárólag farmolási célból, ugye stackelni szoktam a Soul Purge talizmánnal, és akkor még jobban boostoljuk a dropjainkat, elvégre az ethereal cuccok azok drop only, de majd fogok arról beszélni, hogy a következő videóban, hogy hogyan lehet könnyen Divine-ból ethereal csinálni, itt még nincs Abyss meg semmi ilyesmi, igazából ezt most is elmondhatom, az a lényeg, hogy Grace Inheritance és Rarity Inheritance stattal ellátott fegyvereket meg páncélokat kell keresni, illetve farmolásnál én még raktam az egyik accessory-ra egy ilyet, hogy Lucky Drop Accessory. Ez azt tudja, hogy egy random felszerelés helyett accessory-t dob a boss, fix accessory-t. Ilyen stat vonatkozik Equipped Armor és Equipped Weaponre is, tehát hogyha éppen a saját buildedet akarod továbbfejleszteni, mint ahogy ezt én tettem korábban, vagy korábban is Chiazamaru kardot használtam, és csak kellett belőle ez az újabb jobb, egy adott eséllyel a saját fegyveredet kapod vissza a boss-tól, ellenféltől, random cucc helyett. Slot csak és kizárólag arra, hogy amikor farmolom a bosszokat, akkor az alatt, amíg még lassúak, addig már konkrétan a fél kijüket levigyem, tehát farmolási célzatból, hogy még gyorsabban menjenek a killek, de azért használom, mert anélkül nem tudnám leszedni a bossokat. Amúgy se tart olyan sokáig, illetve egy-két DLC-s ellenfelet nem is lehet belassítani. Konkrétan a Tsushigumu az előszeretettel szarja telibe, hogy én rálövök egy slotot, csak úgy mellékesen megjegyzem. Purification ugye a fő elemental buffunk. Confuse-ra leginkább a Yaroka Water-t szoktam használni. Hülye vagyok, nem is ezt csak úgy beraktam, hogyha esetleg az 8 Cold Hells-ből kifogynék, elvégre Otakemaru-ra meg egy-két bossra ez is simán fölmegy, de ez a fő confuse-oló scroll. Konkrétan maga a Naotakára, aki alapvetően egy jeges dög, arra föl tudom vinni a vizet, ami azért elég durva. Ha rá fölmegy, akkor elég sok mindenre fölmegy. Hayabusára fölmegy, Lightning Gods of Yomi-ra fölmegy, Dománra fölmegy gyakorlatilag, Tsushigumóra és Giantóra, tehát konkrétan az összes DLC-s contentet szét tudom vele baszti, meg az eddigieket is. Az egyetlen, akire nyilván nem fog fölmenni, az Yoshitsune, és az Uminyudo, de Uminyudóval meg nem sűrűn szoktam találkozni, Yoshi meg megvan enélkül is. Thunderous Hell az kimondott a Ryomen Sukunára általában, illetve a Bakeganik ellen szoktam, és a Hellfire Scroll helyett beraktam ezt. Ugye ezt Hayabusa fixen elsőre droppolja, olyan szinten fölbuffolták ezt a ninjutsu-t, mint az állat. Nem csak az, hogy hyper armorod van, és egy széles körben megég minden, ami a közeledben van, amikor kasztolod, de elég nagyot is sebez. Tehát ezt is leginkább Bakeganikra, meg ilyen Lesserumi bozukra szoktam nyomni, illetve egy-két bosshoz még plusz Confuse-ba, hogy ha túl hamar nyomom el a Water és Purity-vel járó Confuse-t, akkor még frissítem a Confusion állapotot egy harmadik elementtel, ami általában ez. Persze Yoshira ez sem megy föl, de szerintem egy tök jó kis segéd ninjutsu a buildben. A két fő Amrita és Life Drainhez köthető cucc, az Archokai és az Extraction. Ennyi szóval kötelező mind a kettő, ugyanis a legtöbb anima arra jön, hogyha full HP-n szerzünk Amritát, tehát ahhoz a Life Drain is kurva jól jön, meg maga az Extraction is, hogy nem csak ellenfelek leülése esetén kapunk Amritát, hanem találat esetén is. És ugye ezt minél sűrűbben eltaláló fegyverrel, tehát minél gyorsabb fegyverrel csináljuk, annál jobb. Barriers a plusz key recovery speed miatt és az Auto Yokai Realm Purge miatt. Soul Purge az ugye még mindig egy kockázatos buff, már beszéltem erről, de ahhoz, hogy ténylegesen nagy sebzést tudjak nyomatni, ha csak nem ilyen onryokikat meg mezukikat akarok grappelözni, akkor ez kell, hogy ténylegesen annyi HP-ról, amikor elkezdem a grappelt, meg is ölje a boss-t. Még ugye ott van a Carnage, mint alap buff, illetve még a Lightning Stop, amit a Doman Lightning God of Yomi pályán szoktam használni, ugyanis a Lightning az általam leggyűlöltebb element a játékba, és nyilván amikor én használom, akkor vicces, hogy belassítom a boss-t, de amikor el nem használják, akkor már nem annyira vicces. Nem szoktam szeretni, amikor belassítanak, tehát ezzel ugyanúgy megkapom a Lightning sebzést, de legalább nem megy rám föl a sok status ailment, tehát nem fog belassulni. A Yomi ellen ez különösen jó. Tekintve, hogy a fightnak a 90%-a abban merül ki, hogy Lightningot spamel. És hogyha azt nézzük, akkor nagyjából mindent lefettem. 4 másik buildet terveztem még ezen kívül, de hogy mennyi fog belőle megvalósulni, azt majd egy következő videóban elmagyarázom. Ugyanis ez most nem egy egyszerű helyzet. Ténylegesen sok jó dolog jött be a Dream of the Bison, de a Team Ninja megint csak kimutatta a fogafehérjét, hogyha arról van szó, hogy hogyan nehezítsük meg a játékos állományunknak a dolgát build építés terén. Konkrétan szerintem azt így előjáróba megemlítettem, hogy a Saves Coming az teljes mértékben halott gyakorlatilag, és az, hogy milyen random stat kerüljön a felszerelésedre, azt te már semmilyen szinten nem tudod kontrollálni, minden előre el van döntve, szóval
konkrétan kőkemény grindolás megy, hogy farmoljad a bosszokat, aztán majd csak előbb-utóbb kapsz egy szerencsés droppot, legalábbis accessorik terén ez van. Erről mondom, majd egy kisebb-nagyobb rantot fogok nyomatni. De ami ezután lévő buildnek hamar el fog készülni, az egy ninjutsu build. A ninjutsuba ez a patch, ez egy új életet lehelt, kapott egy új kis szép set bónuszt, amit a Flying Katóval fog összekombózni, abba is lesz Gozuki spam, és alapvetően a kunályok azok még mindig nem sebeznek olyan egetrengetően jót, viszont ha Zero Key-be fekszik az ellenfél, akkor szépen meg lehet sorozni. Illetve a ninja tollak azok még mindig baszott erősek lesznek, illetve ez a Flame Dragon, és Hayabusának a többi ninja scrollját is be fogom majd mutatni. Szóval kövi videóba akkor az a kis rend, meg a részletes elemzése annak, hogy akkor mivel lettünk gazdagabbak Dream of the Bison. Utána pedig ninjutsu build, addig is köszönöm a figyelmet, ha tetszett a videó, akkor dobjatok egy lájkot, vagy ilyesmi, van valami észrevételektek, akkor komment szekció ott van szabad. Builddel kapcsolatban kérdés, azt is szívesen meghallgatom, szóval ja, ez most ennyi lenne, sziasztok!